Well, the last study that I'm going to deliver Az utolsó tanulmány, amiről szeretnék beszélni, bears this interesting topic, title, ennek egy elég fura címet adtam. Mosogatás. Mosogatás. All right. Well, of course, we will not discuss about the Jews' habit of washing the vessels. Itt most nem a zsidók edény mosási szokásairól szeretnék beszélni, As that would be both boring and unprofitable for us. mert ez valószínűleg baromira unalmas és haszontalan lenne számunkra. But give me some time and you will understand why this title. De szeretném, hogyha elgondolkodnánk egy kicsit ezen a címen. Well, before getting into the topic, I would like us to be reminded of a reality. Mielőtt belekezdenénk ebbe a témába, szeretném felhívni a figyelmet a realitásra. The origin of our movement. Tudniillik, hogy honnan is indult ez a mi mozgalmunk. How did we come to be? Why? Honnan indultunk el, és miért? Well, thinking about it, I realized that the only reason that we are is that we were open-minded. És ahogy ezen gondolkodtam, arra jutottam, hogy egyszerűen azért vagyunk, mert nyitott gondolkodással vagyunk. We were willing to follow this encouragement in the Egyszerűen Bible megfogadtuk ezt a bibliai felszólítást. to prove all things, 1 Tesszalonikai 5:21-ben mindent vizsgáljatok meg. to study, to be open-minded. Kutassatok, legyetek, járjatok nyitott elmével. Do not set our feet in stones. Ne köveskedjünk be valamibe, bármibe. To be open and willing to go wherever the Lord is leading us. Legyünk nyitottak tovább menni bármerre, ahova az Úr vezet. It is because of this attitude that we were able to be moved by the Lord from light to light. Ez az a hozzáállás, ami lehetővé tette az Úr számára, hogy világosságról világosságra vezessen minket. In the same time, we realize that if there is someone who gets stuck in what he has, Útközben arra is felfigyeltünk, hogyha valaki beleragad valamibe útközben, he will never be able to advance as the Lord wants to take him further on the path. az utána nem is tud igazából tovább járni azon az úton, amerre az Úr szeretné vezetni. So definitely keeping an open mind to the leading of the Lord. Don't get me wrong, I'm talking about the leading of the Lord. Tehát amikor arról beszélek, hogy nyitott elmével vagy nyitott gondolkodással kell járnunk, akkor kizárólag az Úr vezetésére gondolok. Is crucial for the Christian experience. Mert ez kulcsfontosságú a keresztény élet szempontjából. So with this being said, Ennyi előszó után I want to get straight into my topic, szeretnék rátérni a témámra, which is about the communion or the Lord's Supper. ami valójában az úrvacsora. It is very, very much related to what we have been studying up to now, today. Ez valójában szervesen kapcsolódik ahhoz, amiről az előzőekben tanulmányoztunk, And you will see that very clearly. és ez a következőkben nagyon világosan fog látszani. So talking about the communion, Amikor az úrvacsoráról beszélünk, I would like first to be reminded of the passages from the Bible which are speaking about the communion. szeretném, hogyha visszaemlékeznénk azokra az ige szakaszokra, amik az úrvacsoráról szólnak. In other words, what I'm trying to say is this. Más szóval a következőket szeretném mondani. Let's see what the Bible says about it. Nézzük meg, mit mond erről a Biblia. Is that fair? Rendben van? Fair enough. Okay. I would like Janos to do some reading for us. They are very well-known passages. Ezek jól ismert ige szakaszok, de majd most ezt fel fogjuk olvasni. But please read them again now together with Janos. És ahogy most ezeket felolvassuk, And let's watch closely what they say and what they don't say.
És figyeljük meg azt, hogy mit mondanak, és mit nem mondanak. So first passage is in Matthew 26, of course. Az első ilyen szakasz Máté 26-ban van természetesen, 26-tól 29. vers. Amikor pedig ettek, Jézus vette a kenyeret, hálát adott, megtörte a tanítványoknak, adta, és ezt mondta: vegyétek, egyétek, ez az én testem. Majd vette a poharat, hálát adott, átadta nekik, és ezt mondta: igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem, a szövetség vére, amely sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Mondom pedig nektek, hogy mostantól fogva nem iszom a szőlőtőkének terméséből mindama napig, amikor újat iszom veletek az én atyám országában. So this is all that Matthew has to say about the communion. Do you agree? Máté ennyit jegyez fel az úrvacsora This is the szertartásáról. Bible. Ez a Biblia. Okay, we move forward to Mark. Rendben, tovább lépünk Márk Let's see evangéliumához. what Mark has to say about the communion. Nézzük meg, mit mond Márk az úrvacsoráról. Márk 14, 22-től 25-ig. És miközben ettek, vette Jézus a kenyeret, megáldotta, megtörte, odaadta nekik, és ezt mondta: vegyétek, egyétek, ez az én testem. Majd vette a poharat, hálát adva odaadta nekik, és mindjárt ittak belőle. És azt mondta nekik: ez az én vérem, a szövetség vére, amely kiontatik ami sokakért kiontatik. Bizony mondom nektek, nem iszom többé a szőlőtőkének terméséből addig a napig, amíg újat iszom majd az Isten országában. Pretty similar, right? Szinte ugyanaz, nem? Okay, now we move on to the third gospel, which is Luke. Tovább lépünk a harmadik evangélium feljegyzéshez, Lukács Let's see what evangéliumához. he has to say about the communion. Nézzük meg, mit mond Lukács 22, 14-től 20-ig az úrvacsoráról. Amikor eljött az idő, az apostolokkal együtt asztalhoz telepedett, és azt mondta nekik: vágyva vágytam arra, hogy mielőtt szenvednék, megegyen veletek a húsvéti bárányt. Mert mondom nektek, hogy többet nem eszem azt, amíg be nem teljesedik ez az Isten országában. Aztán vette a poharat, hálát adott, és ezt mondta: vegyétek és osszátok el magatok között, mert mondom nektek, hogy mostantól fogva nem iszom a szőlőtő terméséből, amíg el nem jön az Isten országa. És vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, nekik adta, és ezt mondta: ez az én testem, amely ti érettetek adatik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen vette a poharat is, miután megvacsorázott, és ezt mondta: ez a pohár az új szövetség az én véremben, amely ti érettetek kiontatik. Alright, so these are the first three gospels. Ez tehát az első három Now we evangélium. move to the last one, which is John's. Ezután tovább lépünk az utolsóhoz, János Now, evangéliumához. please bear in mind that John wrote his gospel very late. Emlékezzünk arra, hogy János az ő evangéliumát jóval később írta, It was around 85. körülbelül 85-ben, Many things happened prior to this date inside the church. és mindeközben az egyházban nagyon sok dolog történt. That's why his gospel is very unlike the other three. Ezért van az, hogy az ő evangéliuma nagyon más, mint a többi evangélium. So what does John has to say about the communion? Mi az, amit János mond az úrvacsorával kapcsolatban? Nothing. Hát semmit. He doesn't say anything about the communion. Semmit nem mond az úrvacsoráról. And when I say he doesn't say anything about the communion, És amikor azt állítom, hogy semmit nem mond az I'm úrvacsoráról, saying that he doesn't say anything about the history of the communion. akkor ezzel alatt azt értem, hogy semmit nem mond el az úrvacsora He történéseiből. doesn't say anything about the actual event which took place that night. Nem mondja el azt az eseményt, ami akkor történt azon az estén. But unlike the other three, Ellenben a másik három evangéliumhoz képest John gives us the core or the meaning of the communion János apostol elmondja nekünk az úrvacsora lényegét in Jesus' words. Jézus tulajdon szavaival. John 6. János 6. fejezetében 53-től 56. versig. Bizony-bizony mondom nektek, ha nem eszitek az ember fiának testét, és nem isszátok az ő vérét, nincs élet bennetek. Aki eszi az én testemet, és issza az én véremet, annak örök élete van, és én feltámasztom az utolsó napon. Mert az én testem bizony étel, és az én vérem bizony ital. Aki eszi az én testemet, és issza az én véremet, az én bennem marad, és én ő benne. Now, because we have the letter to Corinthians,
mivel már mi olvashatjuk a korintusi levelet, we know that what John was referring to here by quoting Jesus' words ezért mi már tudjuk azt, hogy amit itt János mondott, idézte tulajdonképpen Jézus szavait, felidézte Jézus szavait, was the communion, meaning the meaning, the core of the communion. az tulajdonképpen ugyanaz, mint az úrvacsorának a lényege. Tehát No. Jézus itt ebben a részben az úrvacsora lényegéről beszélt. Now, having these 4 passages that we just read in our minds, Hogyha ott van az elménkben ez a 4 ige szakasz, amit most felolvastunk, if we lay aside the tradition and the information that was passed from generation to generation all the way down to us, hogyha félretesszük mindazt a hagyományt és előfeltevést, ami nemzedékről nemzedékre jutott el hozzánk, can we understand from these words of the 4 Gospels that we have to celebrate the communion? Think about my question. akkor tegyük fel a kérdést, hogy ebből a 4 ige szakaszból, amit felolvastunk, levonhatjuk-e azt az következtetést, hogy az úrvacsorát meg kell tartanunk? Is there any word in these 4 Gospels which tells us that you have to celebrate this service? That's my question. Think about it. What we have just read? No, the 4 passages. In the We have just read. we have just read. Yeah, about the communion. That's what Tehát, we read. tehát azokban a feljegyzésekben, amit felolvastunk az úrvacsoráról, van-e olyan utalás vagy parancs, ami alapján ezt gyakorolnunk kell, ezt az úrvacsorát? Remember, the first 3 wrote down the actual event. Az első 3 az leírta a konkrét eseményt, And the last one is giving us the main idea of it. és az utolsó evangélium pedig leírja ennek az egésznek a lényegét, a fő gondolatát, Here's my a question jelentését. again. Here's my question again. Kérdésem tehát, Do we have any word which is encouraging us to celebrate this service? van olyan ige, ami arra buzdít minket, hogy megünnepeljük ezt az eseményt, vagy hogy gyakoroljuk ezt a szertartást. Maradjunk ebben. Okay, you don't have the passages right in front of... Yeah, go. Olyat mond, hogy az én emlékezetemben. Yeah, do it in my remembrance. Thank you. It is only Luke. Igen, Lukács evangéliumában tényleg fel van jegyezve, ugye most nem láttátok az ige szakaszokat, The de Luke itt van, is the only one who wrote down these words of Jesus. Lukács az egyetlen, aki feljegyezte Jézus ezen szavait, This do in remembrance of me. ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. If it was not for these words, we didn't know. Hát, hogyha ez nem lenne leírva, akkor nem tudnánk. Because Matthew and Mark didn't mention this. Máté és Márk nem írta le ezeket a szavakat. They just mentioned an event which took place then with the disciples and Jesus, and that was it. Ők csak feljegyezték azt az eseményt, ami ott Jézussal és a tanítványaival együtt megtörtént. So you És see, ennyi. you see what I'm trying to do? Nem tudom, értitek-e, mire akarok kiukadni. I'm trying to take piece by piece the Bible and the Bible only. Szeretném a Bibliát, és csak is a Bibliát részeire bontva összerakni. Try to forget the traditions and the customs that came down to us. Let's stick to the Bible. Most felejtsük azt, hogy milyen hagyományokat, meg tanításokat hallottunk, amiket őseinktől örököltünk. Maradjunk csak is kizárólag a Bibliánál. So we do have a good reason to celebrate the communion. That's for sure. This is settled. Itt van tehát a Bibliában egy jó ok arra, hogy megtartsuk az úrvacsora szertartását. More than that. More than that. Sőt, It's the same Luke, the same writer, ugyanez a Lukács, ugyanez az író, who tells us that the apostles gathered together with the other Christians in the early church and they celebrated the communion. arról is beszámol, hogy az apostolok valóban összegyűltek, és időről időre megünnepelték az úrvacsorát. For example, Acts 2:42 and 46. Például Apostolok 2, 42 és 46. versében. Should I read? Yeah.
És álhatatosan kitartottak az apostolok tudományában és a közösségben, a kenyér megtörésében és az imádkozásban. Minden nap kitartóan egy szívvel, lélekkel összegyűltek a templomban, és házanként megtörték a kenyeret. Örömmel és tiszta szívvel részesedve az eledelben. So how do we know that he was talking about the communion? Miből tudjuk azt, hogy ők az úrvacsorával éltek? Because he says, breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. The last one. Well, it's not obvious to me, but anyway. No? No. Well, It is to some, but it's not obvious. Anyway. well, Hát he's azt speaking mondja, about breaking bread and eating their meal. Two different- jó, tehát azt Okay, mondja, well, számára egyértelmű, oké, tehát hogy azt mondja, hogy házanként megtörtek, örömmel és tiszta szívvel részesedve az eledelben. Tehát beszél a kenyér megtörésről, meg az eledelről. So for me it's obvious that he makes a difference between breaking the bread and sharing the regular meal. Tehát számomra legalábbis egyértelműnek tűnik, hogy két különböző dologról beszél, a kenyér megtöréséről, meg a hétköznapi eledelről. Then we have Acts 27, of course. De ott van Abcsel 20. fejezet 7. versében. Yeah, go ahead. A hét első napján, amikor összegyűltünk a kenyér megtörésére. So the same writer who tells us that Jesus said that we ought to celebrate the communion, Hát ugyanaz az író, aki leírta azt, hogy maga Jézus parancsolta meg, hogy ünnepeljük meg az úrvacsorát, also writes that the disciples and the early Christians celebrate the communion as well. őségesen beszámol arról, hogy az első keresztények és a tanítványok igenis megünnepelték az úrvacsorát. All right. Now, beside these four evangelists, E 4 evangélistán kívül the only one who wrote about communion van még egy személy, aki írt az úrvacsoráról, and the only one who really explained the meaning of this celebration és ő az, aki valójában ki is fejtette ennek az ünnepnek a jelentését. was Paul. Pál apostolról Now, it's beszélek. very important to remember Nagyon fontos megfigyelnünk, that Paul was the one who received the clearest revelation of the gospel. hogy nagyon fontos számításba vennünk azt, hogy Pál apostol kapta az evangéliumról a legvilágosabb kinyilatkoztatást. And he was sent by Jesus himself to preach the gospel to the Gentiles. Őt maga Jézus küldte el, hogy az evangéliumot a pogányoknak hirdesse. Okay. Jó, So, rendben. what does he have to say about the communion? De mit mond ő az úrvacsoráról? Well, as we know, there are two Bible passages. 2 ige szakasz van, Both of them are in the first letter to Corinthians, mindkettő első Korintus levélben található, chapter 10 and chapter 11. a 10. illetve 11. fejezetben. Well, I'm not sure if we should read these passages again. I would, but I don't know if you have the patience. Hát nem tudom, hogy felolvassuk-e még egyszer ezt az ige szakaszt, elég hosszú, But as a reminder, I would. It's up to you. de hogyha érdemes emlékeztetni, akkor felolvashatjuk. I'm sure you know them by heart Talán már kívülről fújjuk. because you heard them over and over and over again. Az úrvacsora szertartása alkalmával ezt mindig felolvassák. So, should we skip? What do you say? Átugorjuk, mit mondatok erre? No. Okay, go ahead and read. Na, akkor olvassuk fel. 1 Korintus 10, 16-21-ig. Az áldás pohara, amelyet megáldunk, nem a Krisztus vérével való közösségünke? A kenyér, amelyet megtörünk, nem a Krisztus testével való közösségünke? Mert egy a kenyér, egy test vagyunk sokan. Mert mindjárt az egy kenyérből részesedünk. Nézzétek meg a test szerint való Izraelt, akik az áldozatokat eszik, nincsenek a közösségben az oltárral. Mit mondok ezzel? Netán azt, hogy a bálványáldozat valami, vagy hogy a bálvány valami? Nem. Hanem sokkal inkább azt, hogy amit a pogányok áldoznak, ördögöknek áldozzák, és nem Istennek. Én pedig nem akarom, hogy ti az ördögökkel legyetek közösségben. Nem ihatjátok az Úr poharát és az ördögök poharát. Nem lehettek az Úr asztalának és az ördögök asztalának részesei. All right, that's the first passage in chapter 10. Ez tehát az első szakasz a 10. fejezetben. Let's move over to the next one in chapter 11. A másik az a 11. fejezetben van, 23-tól 31. versig. Mert én az Úrtól kaptam, amit közöltem is veletek, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, amelyen elárulták, vette a kenyeret, hálát adva megtörte, és ezt mondta.
Vegyétek, egyétek. Ez az én testem, amely ti értetek, megtöretik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen a poharat is vette, miután vacsorált, és ezt mondta. E pohár az új szövetség az én vérem által. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret és isztok-e pohárból, az Úr halálát hirdessétek, amíg eljön. Azért, aki méltatlanul eszi a kenyeret, vagy iszik az Úr poharából, vétkezik az Úr teste és vére ellen. Vizsgálja meg azért az ember magát, és úgy egyék a kenyérből, és úgy egyék a pohárból, mert aki úgy eszik és iszik, hogy nem becsüli meg az Úr testét, ítéletet eszik és iszik magának. Ezért van köztetek sok erőtlen beteg, és halnak meg sokan. Okay, so with this being said, we have read what the Bible says about the communion. Most, hogy ezeket elolvastuk, már mindent elolvastunk, amit a Biblia az úrvacsoráról mond. Well, what do you notice here in this passage? Mit vehetünk észre ebben az ige szakaszban? Who does Paul quote? Kit idéz Pál? He's quoting someone. Valakit idéz? Yes. Igen, But who Jézus. is he quoting? De, Which writer does he quote? de konkrétan melyik feljegyzésből idéz? Luke, thank you. Lukácsból. He quotes the same words. This do in remembrance of me. Ugyanezeket a szavakat idézi, amit Lukács jegyzett fel, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. So, unlike the evangelists, Tehát az evangélistákhoz képest Paul not only reports the facts which took place, Pál, tehát az evangélium íróival ellentétben Pál apostol nem csupán feljegyzi azt, ami történt, and the encouragement to celebrate communion, és felszólítja a keresztényeket, hogy ünnepeljék meg ezt a szertartást, but he also explains its meaning, hanem az értelmét is megmagyarázza, which is the personal fellowship with the life of Christ, ami az, hogy személyes közösségben vagyunk Krisztus életével, which results in the unity of his body. aminek eredményeképp egy az ő teste. This unity of his body, of course, as he wrote in Colossians, is done by love. This is the bond. Erről az egységről, a testnek az egységéről Kolossi levélben írt, aminek a szeretet a köteléke. All right, so why do I mean by all this? Why do we study this? Most miért tanulmányozzuk ezt az egészet? Mit akarunk ebből kihozni? Well, I want to underline two very important things. Két nagyon fontos dolgot szeretnék aláhúzni. Be patient with me and just follow the scriptures that I'm going to share. Kérlek, legyetek hozzám türelemmel, és kövessük azokat az igéket, amiket olvasunk. Keep an open mind and just read what the Bible says. Legyünk nyitottak, és figyeljük meg, mit mond az ige. Here's my first question. Első kérdésem a következő. Was washing of the feet a part of the communion service? Think about what we just read. Gondoljunk azokra, amiket felolvastunk az imént, és gondoljuk meg azt a kérdést, hogy a lábmosás része volt-e az úrvacsora szertartásának. Think about what we just read. Azok alapján, amiket olvastunk. Matthew, Máté, Mark, Márk, Luke, Lukács, John, János, Paul. Pál. Did any of them mention anything about washing of the feet when he spoke about communion? Ezek közül említette bármelyikük is a lábmosást az úrvacsora kapcsán. You're free to answer, yes or no. Igen vagy nem? Yeah, where? It says yes. Show me the verse. John 13. No, he doesn't speak about communion. He's speaking about washing of the feet in 13. He Yeah. doesn't say anything about communion in 13. János 13-ban semmit nem mond az úrvacsoráról. But they are partaking of the supper. Of the supper. Yeah, but he doesn't mention about the communion service. He doesn't say about take the bread, this is my flesh, take the wine, this is my blood, do this in the remembrance of me, and so on and so forth. He doesn't say anything. Tehát János 13-ban semmit nem mond arról, hogy most hogyan történt ez az úrvacsorai szertartás. Don't worry. I will speak about the washing of the feet right now. Nem mondja, hogy vegyétek ez az én testem, stb. Ne aggódjatok, fogok a lábmosásról beszélni, csak most maradjunk ennél a kérdésnél. I will go straight to John 13. János 13-at is fel fogjuk But think olvasni. about my question.
De gondolkodjunk el ezen a Did kérdésen. any of the writers who wrote about the communion mention anything about washing of the feet? That's my question. Azok az írók, akik konkrétan az úrvacsora szertartásáról írtak, említették-e a lábmosást? Well, the truth is that the only one who wrote about the washing of the feet A valóság az, hogy az egyetlen író, aki említette a lábmosást, he didn't say anything about the communion service. ő semmit nem jegyzett fel magáról az úrvacsora Open szertartásáról. the Bible and read, and you will see. Nézzétek meg a Bibliából, és lássátok. Paul, the only one who explained the meaning of the communion service, És Pál apostol pedig, aki megmagyarázta az úrvacsora szertartását, who went very deep into it, és nagyon mélyre ásott ebben a tanításban, he broke it apart and he gave us the real meaning of this service. és alaposan lebontotta nekünk, és megmutatta nekünk, hogy mi ennek a szertartásnak a valódi From értelme, A to Z, A-tól Z-ig. he said no word about washing of the feet. Ő semmit nem mondott a lábmosásról. So these are facts. Ezek tények. This is not an interpretation. These are facts. Read the Bible and you will see. Ezek nem értelmezés kérdései, ezek tények. So if these are the facts, Ha ezek a tények, here's the next question. következő a kérdésem. Where does this custom come from? Honnan jön ez a szokás? Why did they wash their feet on John 13? Why? Miért mostak lábat János 13-ban? What do we Miért? have to do with this passage from the Bible? Mit kezdjünk ezzel az bibliai ige szakasszal? Well, first of all, let's speak about the custom of washing the feet in the Old Testament. Először is nézzük meg az ószövetségi lábmosási szokást. Well, the washing of the feet was a part of the temple ritual, Először is a lábmosás része volt a templomi szolgálatnak. along with washing of the hands. A kézmosással egybekötve. It was a ritual which was ordered by God Ez egy olyan szertartás volt, amit maga Isten rendelt el, as a symbol, and I want to bold and underline this word, as a symbol of removal of sins. amely azt jelképezte, és ezt cleansing. szeretném kivastagítani, aláhúzni duplán, hogy jelképezte a bűntől való megtisztítást. I want to give you some quotations. Exodus 30:17-21. Just read all of this for me, please. Néhány olyan igeszakasz, ahol erről olvashatunk, most csak a hivatkozásokat mondom el, többek között 2 Mózes 30, 17-től 21-ig, 40. fejezet 30-tól 32-ig, 1 Királyok 7, 38, 2 Krónikák 4, 6, 3 Mózes 16, 24. So, that was one of them. Tehát itt olvashatunk lábmosásról. In the Hebrew tradition, we find the ritual of washing of the feet as being a part of the ritual at the synagogue. A zsidó hagyományokban azt látjuk, hogy a lábmosás szokásos volt, vagy szokványos volt a zsinagógai szertartásban is. They were performing this ritual in remembrance of what Abraham did when he washed the feet of the Lord in Genesis 18. Ezt a szokást azért annak emlékeként gyakorolták, hogy Ábrahám megmosta az Úr lábát, amikor meglátogatta őt. Thirdly, it was a part of the personal hygiene. Harmadrészt ez egy személyi higiéniai szokás is volt. Remember that they didn't have asphalt, not concrete. Abban az időben nem voltak aszfaltutak, It was all dust. porban jártak, They didn't have leather boots nor socks. nem, They had sandals. nem voltak bőrcsizmáik, meg zokniuk nem volt, szandált So, viseltek. of course, the feet would get dirty. Nyilván a lábaik bepiszkolódtak. So it was a must to have the feet washed, of course. Ez egy szükségszerű dolog volt, hogy lábat mossanak. In the rich families, this washing of the feet was performed by slaves or serfs. A gazdag családokban ezt a lábmosást szolgák vagy rabszolgák végezték. We find it both in the Old and the New Testament, 1 Samuel 25:41 and Luke 7:44.
Erről a szokásról olvasunk az Új és az Új Szövetségben is, 1 Sámuel 25:41-ben, illetve Lukács 7:44-ben. And also in the Jewish society, Ezen kívül a zsidó társadalomban the washing of the feet was rarely a sign of profound love, manifest of love between two persons. ritka esetekben a lábmosás az a mély és odaadó szeretetet is kifejezhette két személy között. So we see that this custom was pretty much a big part of the Jewish way of living and their society, their lifestyle. Tehát, hogyha ezeket Basically. meggondoljuk, akkor láthatjuk, hogy a lábmosás az a zsidó kultúra és gondolkodásmódnak egy szerves része volt. The earliest mention of the washing of the feet in Christendom Az egyik első említése a lábmosásnak a kereszténységen belül is year 306, the Elvira Synod's canon. 306, that's the earliest mention. az a 300, tehát időszámítás szerint 306-ban az elvirai zsinat kánonjában található. Akkor Now- van erről első feljegyzés a lábmosásról. Now, I just wanted to mention these details to understand where this custom is coming from and what was its meaning in the Jewish society. Azért szeretném, hogy ezeket áttekintsük, hogy lássuk, hogy honnan jön ez a szokás, és mi volt ennek a jelentése a zsidó társadalomban. Now, let's go to John 13 and see what John 13 records. És most lapozzunk oda János 13. fejezetéhez, és nézzük meg, hogy mit mond ott János. First of all, we go to verse 7. Először is a 7. verset olvassuk el. And in verse 7, Jesus say to Peter that he could not understand what he was doing to him. Itt Jézus azt mondja Péternek, hogy most nem érted azt, amit teszek. Now think about it. Gondolkodjunk el ezen. Jesus is going with the vessel, with the water, to Peter, and he's washing his feet. Jézus fogja a lavort, oda megy Péterhez, megmossa a lábát, And he's saying to Peter, és aztán azt mondja Péternek, you don't understand what I'm doing. te most nem érted azt, amit teszek. What was he not? He was not that smart to figure out that Jesus was washing his feet? Hát mit értett ez alatt? Hát, hogy Péter nem volt elég okos ahhoz, hogy rájöjjön, hogy most lábat most neki Jézus? Any 3 years old kid could understand, okay, you're washing my feet. What is so much about it? Hát egy 3 éves gyerek is megérti, hogy hát most a lábamat mossák meg, hát mi olyan nagy dolog van ebben? But obviously, Jesus had a very deep point, De nyilván Jézus itt valami nagyon mély dologról beszélt, which Peter couldn't get at that moment. amit Péter nem tudott megérteni abban az időben. So now I want to explore together with you what was the meaning and what was Jesus' intention behind it. Úgyhogy szeretném, hogyha felfedeznénk ezt, hogy mi volt az, amire Jézus itt gondolt. Because interestingly enough, when he was done with washing all their feet, Mert ami érdekes, hogy miután Jézus mindnyájuk lábát megmosta, he sat down leült, and he addressed them a question. és feltett nekik egy kérdést. The question was, know you what I have done to you? In other words, do you understand what I have just done to you? A 12. versben ezt mondja, hogy tudjátok, mit tettem veletek? Let's stop here for a moment. Álljunk meg itt egy pillanatra. Did Jesus ask this question before this event? Jézus feltette nekik ezt a kérdést máskor, korábban? Do you understand? Did Jesus ask this question before? Értitek? Yes, he did. Hát persze, hogy feltette. I give you 2 examples. Csak 2 példát hadd Matthew mutassak nektek. 15:11. Matthew 15:11 Ott van például Máté 15:11, and Mark 4:13. és Márk 4:13. Both of these are parables. Mindkét esetben egy példázatot olvasunk. The Pharisees' leaven Az egyik a farizeusok and kovásza, the parable of the cedar.
a másik pedig a magvető példázata. Jesus asked them, do you understand what I just said? Jézus akkor is feltette nekik ezt a kérdést, hogy értitek, amit Well, mondok? of course they understood the story. It was a guy who was just throwing seeds everywhere, but that was not the point. Hát na nehogy értették a történetet. Hát persze, hát beszélt egy emberről, aki ott szórja a magokat. Hát mi ebben olyan különös? Jesus was warning them, I have a deeper meaning. Try to get the meaning. De Jézus itt figyelmeztette őket arra, hogy figyeljetek, én itt egy sokkal mélyebb dologról beszélek. Próbáljátok megérteni ennek a dolognak a mélyebb jelentését. Now Jesus just finished washing their feet. Itt volt át Jézus, épp megmosta a lábaikat, He sits down leült, and he asks the same question. és feltette nekik ugyanezt a Do kérdést. you understand what I just done to you? Értitek? Tudjátok, hogy mit cselekedtem veletek? He goes on in saying, És ezután így folytatja. I guess it's verse 14, for I have given you an example or a parable. Just read the entire passage, okay, and then we will comment on it. Jó, olvassuk el ezt az egész szakaszt. Miután megmosta a lábukat, felvette a felső ruháját, újra leült, és azt mondta nekik. Tudjátok, mit tettem veletek? Ti engem így hívtok, mester és uram. És jól mondjátok, mert az vagyok. Azért, ha én, az úr és a mester megmostam a lábatokat, nektek is meg kell mosnotok egymás lábát. Példát adtam nektek, hogy amint én cselekedtem veletek, ti is úgy tegyetek. Bizony-bizony mondom nektek, a szolga nem nagyobb az ő uránál, sem a küldött nem nagyobb annál, aki őt küldte. Most, hogy tudjátok ezeket, boldogok lesztek, ha meg is teszitek. So what did he say? Mit mondott itt Jézus? I have just given you what? Azt mondta nekik, hogy adtam nektek micsodát? Egy példát. A parable. Just make your point. And then he goes on and says, here's my parable. You have a servant and you have a master. Tehát amikor Jézus arról beszél, hogy példát adtam nektek, ugye itt egy konkrét példázatról van szó. Azt mondja, hogy én vagyok az úr, a mester, ti pedig a szolgák. The master, unlike any others, is washing the servant's feet. És itt a mester olyat tesz, amit a mesterek nem szoktak tenni, megmossa a szolgák lábát. And he ends up his argument saying, if you know these things, happy are you if you do them. És a példázat végén ezt mondja Jézus, most, hogy tudjátok ezeket, boldogok lesztek, ha meg is teszitek. If you know these things. Ha tudjátok ezeket a dolgokat. So, I want you to remember something. Ne feledjünk valamit. Christianity is about reality, not about symbols. A kereszténység a valóságról szól, nem jelképekről. In Hebrews chapter 10 verse 1, Zsidókhoz írt levél 10. fejezet első versében Paul says that the law which contained all the symbols which God has given had the shadow of good things to come. Pál apostol arról beszél, hogy a törvényben az eljövendő jó dolgoknak csak az árnyéka volt meg, nem a valóság. And he argues in Galatians 5 Galata 5-ben hasonlóan érvel, that if a newborn Christian get involved in symbols and rituals again, és azt mondja, hogyha egy újjászületett keresztény ismét a szertartásokhoz és rituálékhoz fordul, not only that he is a debtor to do the entire law, az nem csak az egész törvény megtartására van kötelezve utána, but he denies Christ. hanem Krisztust is megtagadja. Why? Miért? Because the Old Testament with its symbols and its rituals Mert az Ószövetség a maga jelképeivel és rituáléival were shadow of the reality. azok a valóságnak csupán az árnyékai voltak. Now, listen to my question. Felteszek egy kérdést. Is a shadow real? Az árnyék valóságos? Yeah. Is Igen. a shadow the reality? Az árnyék maga a valóság? No. A shadow is real, but the shadow is not the reality. Az árnyék valóságos, de az árnyék nem a valóság. Now, the Old Testament contained the shadow, which was real. Az Ószövetség
tartalmazta az árnyékot, ami valódi volt. But as Paul says in Hebrews 10, De ahogy Pál mondja Zsidók 10-ben, when Christ came, amikor Krisztus eljött, he take away the first, which was the shadow or the symbols, ő elvette az elsőt, az árnyékot, a jelképet, that he may establish the second, which was the will of God. azért, hogy felállítsa a másodikat, ami Isten akarata volt. What was the will of God? Mi volt Isten akarata? The salvation of man. Az emberek üdvössége. And this is exactly what Christ did. És Krisztus pontosan ezt tette. The Bible says, for by one offering he had perfected forever them that are sanctified, the last line. Azt olvasjuk Zsidók 10-ben, hogy ő egyetlen áldozatával örökre tökéletessé tette a megszentelteket. Now the Christian era, it's the era of reality, not of the symbols. A kereszténység az már a valóság kora, nem a jelképek és szimbólumoké. Remember that all these symbols in the Old Testament, Az ószövetségi jelképek, they were pointing to a reality which was not yet there. azok mind előre mutattak egy olyan valóságra, ami még nem érkezett el. That's why they needed symbols. Ezért volt szükség Because jelképekre, they didn't have the reality. mert még nem állt rendelkezésre a Once the valóság. reality came, De amikor eljött a valóság, they didn't need the symbols anymore. már nem volt szükség többé a jelképekre. And now, of course, you will say, what about the baptism and the communion service? Na de erre lehet mondani, hogy na de akkor mi a helyzet az úrvacsorával, meg a keresztséggel? First of all, these are not symbols. Mindenek előtt ezek nem jelképek. And second, they're not symbols of future realities. Másrészt pedig ezek nem eljövendő dolgokra mutató jelképek. These are points of contact of my faith for the present reality. Ezek kapcsolódási pontok a hitem számára, amivel jelen való valóságokkal tudok kapcsolatot teremteni. As Paul explained in 1 Corinthians, Ahogy Pál apostol 1 Korintusban kifejezte, we have the bread ott van a kenyér and we have the wine. és a bor, We have the body a test and we have the blood, which is the life. és a vér, ami az élet. We are one bread, so one body, Egy kenyér van, egy test van, because we personally partake of the life of Christ. azért, mert mindnyájan egyénileg is ugyanabból a krisztusi életből részesülünk. This is not a symbol of a future reality, and we need symbols because that's future, it's not present. Ez nem egy jövőbeli valóságnak a jelképe, hiszen ezek a dolgok, ezek már most valóságok. The washing of the feet has nothing to do with any reality that God worked in Christ for us. A lábmosásnak semmi köze ahhoz a valósághoz, amit Isten Krisztus által elvégzett, értünk. And this is the reason why none of the writers is mentioning it as a part of the communion service. És ez az oka annak, hogy a bibliai írók közül senki nem említi ezt az úrvacsora szertartásával egyszerre. Because washing of the feet did not indicate to Christ. Mert az úrvacsora, a lábmosás az nem Krisztusra mutatott. Washing of the feet had nothing to do with anything that God did through Christ for us. Nothing whatsoever. A lábmosásnak semmi köze ahhoz, amit Isten Krisztuson keresztül értünk tett. But again to John 13. De visszatérve János 13-hoz, Jesus said, if you know these things, you are happy if you do them. Jézus azt mondta János 13:17-ben, most, hogy tudjátok ezeket, boldogok lesztek, ha meg is teszitek. So which are the things that are to be understood by this washing of the feet? Mik tehát azok a dolgok, amiket meg kell értenünk a lábmosás kapcsán? And which will bring a blessing to those which will do them. Amelyek áldást, boldogságot jelentenek azoknak számunkra, ha megtesszük. And this question takes us to my second point. És ezzel eljutunk a második ponthoz. That Jesus' point in washing of the feet was serving one another in love. Tudniillik ahhoz, hogy Jézus azt akarta a lábmosással szemléltetni,
hogy szeretettel szolgáljunk egymásnak. And I want to prove this to you right now. És szeretném ezt bebizonyítani nektek. Now let us recap the events in that evening. Próbáljuk meg feleleveníteni azt, hogy mi történt azon az estén. As they entered the room, Amikor beléptek a terembe, how were their feet? milyen volt a lábuk? Dirty. Koszos. So what was their need? First of all, Először is milyen szükségletük volt? to have the feet washed, right? Szükségük volt lábat mosni. Here's my next question. Következő kérdés. Did Jesus plan to make the washing of the feet a part of the communion service? Jézus tervezte azt, hogy a lábmosás az úrvacsorai szertartás része legyen? Think about it. Gondolkodjunk el ezen. Did he plan to do that? Ő eltervezte ezt? Well, if he planned to do that, Hogyha ő ezt így tervezte most volna, probably he jumped into washing their feet. akkor valószínű, hogy rögtön ugrott volna, hogy megmossa a lábaikat. But he didn't do that. De ő nem ezt What tette, did he do? hanem mit tett? He was waiting. Várt. Ain't that true? Nem így van? He was waiting for one of them to do that. Várta azt, hogy valamelyikük majd ezt meg fogja tenni. But guess what? None of them did. De úgy tűnik, hogy egyikük sem vállalkozott erre. It was supposed to be a private meeting. There was no servant, no slave there. Hát ugye, mivel ez egy ilyen magán találkozó volt, ezért nem volt kéznél semmilyen szolga. It was just Jesus with them, with the disciples. That was all. Csak Jézus volt ott a tanítványokkal. So Jesus sits down and he's waiting. Úgyhogy Jézus leült és várt. But guess what? He's not the only one waiting. Na de az a helyzet, hogy nem csak ő ült le és várt, The other ones are waiting too. a többiek is csak leültek és vártak. And you know why they are waiting? És tudjátok, hogy miért vártak? Because they just had an argument. Mert épp egy komoly vitát folytattak. Who is going to be the greatest in the kingdom? Ó, Remember? igen, ki lesz a legnagyobb a királyságban? And the spirits were stirred up because two of them dared to ask Jesus straight, what if you will put us on the right and on your left side? Then they went really hungry. És hát ugye voltak már túl egy pár ilyen vitán, és az egyik ilyen alkalommal két tanítvány fel is tette Jézusnak a kérdést, hogy hadd üljünk már jobb meg baloldal felől a királyságban, és akkor aztán tényleg nagyon bepipultak a többiek. So because their feet were dirty, Tehát itt voltak koszos lábbal, that was a good opportunity for Jesus to give them a chance to serve in love. és Jézus egy lehetőséget akart nekik adni, hogy szeretettel szolgáljanak egymás felé. Guess what? De mi történt? Each and every one of them said, not me, not this time. Mindenki azt mondta, hogy én most nem, most aztán nem. This time is not going to be me, that's for sure. Most nem én leszek a soron, azt tuti. Let me see these two guys who wanted to be on the right and on the left. Will they do it? Lássuk inkább, hogy ez a két mitugrász, aki jobb meg bal felül akart ülni, majd ők megcsinálják-e. Most probably the 10 thought about that. Valószínűleg a 10 ilyesmiken gondolkodott. And in the same time, the two said, us? No. Míg We're going to be valószínűleg, on the right and on the left hand, most probably. míg az a kettő valószínűleg azt gondolt, hogy mi bal meg jobb kéz felül fogunk ülni, hát majd pont mi fogunk lábat mosni. So there were 13 people waiting. Itt volt 13 ember, és csak vártak. And the problem is you had only 13 people in the room. És az volt a gond, hogy csak ez a 13 ember volt a szobában. So then after this long time of waiting, very embarrassing, must have been very embarrassing. És miután itt vártak hosszasan, valószínűleg borzasztóan kínos volt az idő, Jesus made the amazing thing Jézus egy egészen megdöbbentő dolgot tett. of taking the vessel, the water, and starting to wash their feet. Fogta az edényt, vizet töltött bele, és elkezdte mosni a lábaikat. Well, here's my question now. Kérdésem a következő. Do we need today, do we need to wash our feet when we enter the house? Kérdésem az, hogy nekünk ma kell-e lábat mosnunk, amikor bemegyünk valahova? Do we have this need? Van erre szükségünk? We don't. Nem. Obviously.
Nyilván nem. We're not wearing sandals. We're not walking on dusty roads. Well, except here sometimes. Nem szandált hordunk, nem poros, homokos utakon járunk, kivéve itt ezen a környéken. But you know that when is the communion, everybody is coming with their feet washed, clean. De ugyebár amikor mi az úrvacsora szertartásához járulunk, akkor mindenkinek tisztára mosott lába van. The socks are washed or probably brand new. You're going to the communion, man. So, Hát, right? a zoknik is tisztán mosottak, vagy lehet, hogy teljesen újak, mert aztán ki kell csípni magunkat az úrvacsorára. Well, some people even use perfume, you know. Well, I want to be gentle with my brother, you know. Valakik még illatosítószert is használnak, mert hát meg akarják tisztelni ezzel a testvéreiket. So that's not our need. Not at all. Nekünk egyáltalán nincsen ilyen jellegű szükségletünk. But what would be the equivalent of washing the feet today? De mi lenne a lábmosásnak megfelelő dolog ma? What about helping in the garden? Mondjuk a kertben segíteni. What about chopping some wood? Vagy fát aprítani. What about help fixing the car? Vagy segíteni, megjavítani az autót. Or ironing some laundry? Vagy kivasalni. What about washing the dishes? Vagy elmosogatni. Well, I want to share a very sad and painful experience that we have had a few years ago. Szeretnék veletek megosztani egy nagyon szomorú és fájdalmas tapasztalatot, ami pár évvel ezelőtt történt. It was a summer meeting. Épp egy nyári táboron One of voltunk. these 5 days meeting that we have with David and Howard. Egy olyan nyári táboron, mint amilyen itt is szokott lenni. 5-6 napig együtt vagyunk külföldi testvéreinkkel. And we were in Romania. Romániában voltunk. In a very nice Holiday resort. holiday resort, right? Expensive, very nice. Expensive. Egy nagyon gyönyörű, ilyen hegyvidéki, üdülő helyen. But we managed to make a very good deal with the owner. Nagyon drága hely volt, de nagyon jó ajánlatot kaptunk tőle, nagyon kedvező árat kaptunk. And because we always wanted to make the price as low as possible so that as many people may attend the meetings. És mivel mindig igyekeztünk az árakat minimalizálni, vagy a költségeket minimalizálni, hogy minél több ember megtehesse azt, hogy részt vegyen. Every year we were organizing the cooking as well. Minden évben megszerveztük azt, hogy magunknak főzzünk. So we had about 3 or 4 sisters. Úgyhogy volt 3-4 testvérnő, Who every year at the meetings, during the meetings, they were working really very hard. akik ezeken az összejöveteleken minden évben nagyon keményen dolgoztak. Because they were set to provide 3 king-size meals per day. And I really mean that. Ők eltökélték, hogy naponta 3-szor királyi eledellel szolgáljanak mindenkinek, és ezt a királyi eledelt ezt szó szerint értem. 2? Okay, maybe 2. Lehet, hogy 2, napi 2, Anyway, mindegy. Nem it is was az a king lényeg. size. What I mean is that every time there was food which was waste and they were just throwing it away. De ez a király eledel, ezt úgy értem, hogy olyan mennyiségű étel volt, hogy minden alkalommal kukába kellett dobni egy részét, mert annyira nem lehetett megenni, annyi volt. And we are talking about somewhere between 60 and 100 person per day. És ezen a nyári összevetelen általában 60 és 100 fő közötti személy jelent meg. So they were working really very hard from nighttime to nighttime, literally. Úgyhogy ezek az asszonyok, ezek szinte éjszakától éjszakáig dolgoztak non-stop. It turned out that one day, és aztán úgy alakult, hogy egy napon, right after we finished a presentation, az egyik előadás után, pont befejeződött az előadás, in about an hour they had to serve the meal. És egy óra volt még az étkezésig. So one of the sisters from the kitchen came out at the mic. És az egyik testvérnő kijött a konyhából a mikrofonhoz. And she said, és a következőt mondta. We have a request. Van egy kérésünk. We kindly ask someone to come and washing us with and help us with washing the dishes.
szeretnénk kérni tőletek, hogy jöjjön valaki és segítsen elmosogatni az edényeket. Because literally we don't have time right now to wash all the dishes and to prepare the food and to put the food and everything, plates and everything on the tables. We don't have to, we're running out of time. Mert sajnos már nincs elég idő arra, hogy mindent megcsináljunk, hogy elmosogassunk, elkészítsük az ételt és meg is terítsünk. So after she explained the situation, she said thank you and she went back in the kitchen. Miután elmondta a helyzetet, megköszönte, hogy meghallgatták, és visszament a konyhába. Out of the dozens of the Christians which were there, Több tucatnyi keresztény volt ott, two brethren responded. de közülük csak 2 válaszolt. Okay, so it was the ladies took turns and she was asking specifically for some brethren if they want to help out. The ladies already took turns, men. Yeah. Tehát, na, azt hozzáteszem, tehát, hogy az asszonyok közül többen is besegítettek időről időre, tehát, hogy ilyen beosztás szerint, és a testvérnő kérés arra vonatkozott, hogy valamelyik férfi testvér jönne még pluszba segíteni. So it turned out that from the dozens of the people there, 2 went in. És úgy alakult, hogy a több tucat emberből, aki ott volt, csak 2 mentek be. After about 10 minutes, the cell phone of one brother rang, so he had to leave the kitchen. De körülbelül 10 perc múlva az egyik testvérnek megcsörrent a telefonja, és utána ki is ment. And in about 5 minutes later, the other brother was called out, so he had to leave as well. És 5 perc múlva pedig a másik testvért is kihívták, úgyhogy ő is kiment. And we were shocked to hear people saying, well, we didn't came here to wash the dishes, we paid for everything. We came here for a holiday. De ami leginkább megdöbbentő volt számunkra, az volt, hogy ilyeneket hallottunk az emberektől, hogy hát azért jöttünk ide, hogy üdüljünk, nem azért, hogy mosogassunk. So it was really painful to see that. Nagyon fájdalmas volt ezt And I látni. asked myself, what if we would have had the communion service there? Azon gondolkodtam el, hogy mi lett volna, hogyha lett volna akkor egy úrvacsoránk, egy úrvacsorai szertartásunk. What if we would have said, those who wash the dishes can have the communion? És mi lett volna akkor, hogyha azt mondtuk volna, hogy azok vehetnek most részt az úrvacsorában, akik segítettek a mosogatásban. Because here's the point. Mert ez a lényege. What's the meaning in washing someone's feet with warm water, some clean feet? What's the point in that? Mi értelme van megmosni valakinek a tiszta lábát meleg vízzel? I'm telling you the point of the gospel. Most az evangélium lényegéről beszélek. It says, by love serve one another. Galata 5.13-ban ezt mondja, szeretettel szolgáljatok egymásnak. What service is that? Milyen szolgálatról van itt When szó? in actual life you're not willing to serve. Hogyha a hétköznapi életben nem vagyunk készek szolgálni. But you see, this is what the Bible says. De ezt mondja az ige. Bear ye one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Galata 6.2-ben ezt mondja, egymás terhét hordozzátok, és úgy töltsétek be Krisztus törvényét. In fact, that's the great lesson Jesus wanted to teach them, and us of course. Ez az a nagy lecke, amit Jézus meg akar tanítani az ő tanítványainak, és természetesen nekünk is. And this is the point of the communion service. Ez az úrvacsora szertartásának az értelme. What Paul said over and over again. Amit Pál újra és újra hangsúlyozott. For we being many are one bread and one body. Hogy mi egy kenyér vagyunk, és egy test vagyunk. This was the lesson that he wanted to teach them. Ez az a lecke, amit meg akart nekik tanítani. He made use of the situation there. Jézus felhasználta ott azt a konkrét helyzetet, And he gave them a teaching and us too. és ezzel tanítást adott a tanítványainak, de nekünk is. So here's the question. Kérdésem a következő. If I am having communion with the body, with the blood, with the life of Christ. Ha nekem közösségem van a Krisztus vérével, az ő életével, That is the reality. és ez a valóság, This is something personal. You cannot have communion with the life of Christ in a group.
You have to És make it personal. ez egy teljesen személyes dolog. Krisztus életével nem lehet csoportosan közösségben lenni, csak személyesen. Am I a part of the same body with the brethren that I am having the communion with? Akkor én ugyanannak a testnek vagyok a részese, mint azok a testvérek, akik szintén ugyanabból az úrvacsorából részesednek? And if yes, És ha igen, how can this reality be seen? akkor hogyan válik láthatóvá ez a valóság? By loving each other. By loving each other. What does it mean to love each Ha other? szeretjük egymást, mit jelent egymást szeretni? Just to wash the clean feet with hot water? Azt jelenti, hogy megmossuk egymás tiszta lábát meleg vízzel? This is a meaningless ritual because it's not a part of the communion service. Ez egy értelmetlen rituálé, ami nem része az úrvacsora szertartásának. Jesus gave them a parable. Jézus egy példázatot adott nekik. And if they were to imitate Christ, if we were to imitate Christ, És hogyha mi lemásoljuk Krisztust, you know what we are to do? You know what we are to do practically? tehát hogyha utánozni akarjuk Krisztust, akkor tudjátok, hogy mit kell tennünk gyakorlatban? Each and every one of them should wash everybody's feet because this is what Jesus did. Akkor azt kellene tennünk, hogy mindenkinek megmosni mindenkinek a lábát, mert ezt tette Jézus. You know that the Pope is doing this. Did you see the Pope? He's washing everybody's feet. A pápa pontosan ezt teszi, ő mindenkinek a lábát megmossa. But none of us is doing that because that would be meaningless. De mi nem tesszük ezt, mert ennek nem lenne értelme. But what was Jesus' point? De mi volt Jézusnak a tanítása? He said, the only means by which you can be one body Ő azt tanította ezzel, hogy az egyetlen mód, hogy egy test legyetek, is walking in love and serving one another. az, ha szeretetben jártok és szolgáltok egymásnak. Being a Christian does not mean to hold on to some ideas or to guard some rituals. Kereszténynek lenni nem azt jelenti, hogy bizonyos elgondolásokhoz ragaszkodunk, és bizonyos szertartásokat végzünk. Being a Christian means to walk in the Spirit or walk in love, just like we have studied in our previous study. Kereszténynek lenni azt jelenti, hogy szellemben járunk, és szeretetben járunk, ahogy az előző tanulmányban is láttuk. Now I want to close my presentation with a few conclusions. Néhány következtetést szeretnék levonni az előadásom végén. First of all, 4 conclusions of this particular study. Konkrétan ennek a tanulmánynak a végén 4 következtetést szeretnék The first megemlíteni. one is that when Jesus established the communion, Az első az, hogy amikor Jézus megalapította az úrvacsorát, he gave us the cup and the bread. akkor a poharat és a kenyeret adta. Through Luke, he recommended us to celebrate it, and through Paul, he explained us why we should do that. Lukácson keresztül megparancsolta, hogy ezt gyakoroljuk, ezt a szertartást, és Pál apostolon keresztül pedig megmagyarázta, hogy ez mit jelent. Second conclusion. Második The következtetés. washing of the feet, the washing of the disciples' feet took place because there was an argument between them. Az, hogy a tanítványoknak a lábát azért mosta meg Jézus, mert ők vitatkoztak egymás között, And the Lord gave both them and us an example, a parable or a lesson, name it as you want, about love, the love service. és Jézus ezzel egy példázatot, egy tanítást adott nekik, és egyúttal nekünk is, arra, hogy szeretettel szolgáljunk egymásnak. The third conclusion, Harmadik any következtetés. symbolic ritual within the Christian life Az, hogy bármilyen rituális szertartás a keresztény életben, vagy jelképes rituálja a keresztény életben, leads to turning to the old covenant and so to the separation of Christ. ahhoz vezet, hogy az Ószövetséghez fordulunk, térünk vissza, és elszakadunk Krisztustól. And the fourth conclusion A negyedik következtetés pedig, is that the communion service is the recognize of belonging to the body of Christ, az, hogy az úrvacsora arról szól, hogy elismerjük azt, hogy Krisztushoz tartozunk, which imply the love servants according to the personal guidance of Christ. amiben beletartozik a
Krisztus szelleme által vezérelt szeretett szolgálat. I have the feeling that we're going to talk about it some more this evening. Gondolom, hogy ez sok kérdést felvet majd, amiről majd az este folyamán beszélgethetünk még. And I have two final conclusions of the entire studies that I presented today. De befejezésként szeretnék még 2 következtetést levonni ennek a 3 tanulmánynak a kapcsán, amiről beszéltem ma. The first one is that the history of the Acts of the Apostles Az első az, hogy az apostolok történetéből teaches us that any reminiscence from the Old Covenant azt a következtetést vonhatjuk le, hogyha bármi csökevényt meghagyunk az Ószövetség rendszeréből, along with the divisions within the body of Christ, és még hogyha ehhez hozzátesszük a Krisztus testében a szakadásokat, will lead to a failure in accomplishing the Lord's plan to save the world. Ezek megakadályozzák azt, hogy az Úr terve végbe menjen a világban. And my second conclusion is that love, which is God, A második előadásból pedig az a következtetés, hogy a szeretet, ami Isten, is the only ingredient which will truly bind back the members of his body. Az, hogy ez a szeretet az, ami igazán és újra egyesítheti Krisztus testének tagjait. For the last warning to the world. Hogy az utolsó figyelmeztetést a világ számára fel tudják tárni. This love is manifested by each member of the body. Ezt a szeretetet a test minden egyes tagja visszatükrözi. By his disposition or openness to walk only according to the Lord's leading. Azáltal, hogy az Úr személyes vezetését követi az életében. I want to conclude with my last verse. Egy utolsó igeverssel szeretném befejezni. Which is a part of Jesus' prayer, last prayer with the disciples together. Tudnélik Jézus utolsó főpapi imájával, ennek szavaival. That they all may be one, as though Father are in me and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me. János 17:21-ben ez Jézus kérése, hogy mindnyájan egyek legyenek, Atyám, mint te én bennem, és én te benned. Ők pedig mi bennünk, hogy elhiggye a világ, hogy te küldtél engem. It's interesting to notice that all the great deeds, miracles and healings are possible to be made only by Jesus himself. Valójában a nagy, hatalmas csodák, gyógyítások, stb. Azokat mind csak és kizárólag Jézus tudja végbevinni. None of us can perform them. Mi nem tudunk csodákat tenni. But for Jesus to perform them, de ahhoz, hogy Jézus csodákat tudjon tenni, he needs a body. Neki szüksége van hozzá egy testre. If he has no body, ha neki nincs teste, he cannot work, he cannot act. Ő nem tud munkálkodni. On a global scale, he cannot do that. Világszinten nem tud munkálkodni. So I encourage you, brethren, to think, to take time and really think and pray about these things. Arra bátorítalak és buzdítalak testvéreim benneteket, hogy gondolkodjunk ezeken, imádkozzunk ezért ebben a kérdésben. Remember, it's not about a teaching or about a ritual. Mert itt nem egy tanításról vagy egy szertartásról van szó. It's not even about you and me. Nem rólad és rólam van szó. It's about God and his plan. Istenről és az ő tervének befejezéséről van szó. Let us give him and only him all the glory. Hadd legyen övé a dicsőség, minden dicsőség. Amen. Ámen.